Kényszer zubbony volt már az anyaméh is. S járkálok, bár látszólag szabadon. A mindenség csak túlméretezett bolondokházi kórterem, tudom. Döngettem hát a falakat. Hiába. A mélységből kiállték. Hám az Isten csak a lélek légszomja. És e szomjon, s más kórtermeken kívül semmi sincsen. Átkopogok, és mintha jönne erőtlen morzén a válasz, meg sem érthetem, angyal vagy ember küldié, és fogolytás vagy láthatatlan rabtartóm üzen. Ó, nappalok fehér kendői, számat kitömte be ti véletek. Nehogy kiüvöltsem, hogy már a semmi sincsen, és még ez a semmi is fogy, egyre fogy! Esik. És mintha a szálain lógnék, zsinórokon a báb. Lerudnék már. Kikényszerít ágálni görcsösen tovább. Lávaim a proszcéniumba lógatva köpnék a világra. Kikényszerít hős és bolond szerepbe tetszelegni váltva. Díszlet a táj, és fönn a felhő kifakult málló függönyök, s mit annak hittem, a szabadság szünet két felvonás között. Esik. És mint a szálaim lógnék, zsinórokon a báb, csalom vagy nem csalom magam, ágálok én, uram, tovább! A tükör széttört.
Cserepeiből a látvány összerakható még, de nem for vissza a mennyboldhoz a föld, és éjszaka nélkül száll le a sötétség. A látvány széttört. Cserepeiből a tükör összerakható még, de helyet cserél mennybolt és a föld, és a nappalba átfolyik a sötétség, árnyom fekszik az ágyba asszonyomhoz, és aki a tűfokán átpréselődik, az a pokolba jut. A tükör széttört, cserepeiből a látvány térképe kirakható még, hol mindennek határa van. De a határok között összezagyválódik tűpárna és Szent Sebestyén mellkasa, a harangok és az ágyuk bronza, és trombita színű sörrel indulókat hörpintünk ki a kocsmákban, és a hó az álcázó köpennyel felcserélhető. A tükör széttört, és széttört a látvány. És ki megpróbálja összerakni, összezagyvál tükör és látvány cserepet. A nappalok sötétséggel leöntve, az asszonyok árnyunktól terhesek, a harangok kongásából kiöntik a messzehordó ágyuk robaját, és álcázó köpenyben minden évszak, és csizmát kell húzni újra, a világ cserepein ne járkáljunk vezitláb, és menetelünk sörszakú indulókra, a tűfokán lángnyelvek csapnak át. Lefordítottad fáklyádat, de ma már kőpapocs van a szívembe lépsz. Lennék halottad, s úgy élnék veled, ahogy gyökérrel él a föld a víz, s pár szemgolyót fehér akár a gipsz, poromból támaszt föld tekintheted. Jöjj el hozzám, november angyala, halottak napja elmúlt. Ha élni kell, a kő is énekel, s búri bizantém szirmog illata, halotti mécs, örök lép lángjatán, mindegy, fejem öletbe hajtanám, fejem öletbe hajtanám. Jó gazda Fortinbras király! Zárák után kimehetek a temetőbe, és ilyenkor rejtek helyéről előkotrom Hamlet koponyáját. A tenyeremen tartva nézegetem, és beszélek hozzá. Szegény Hamlet! Amikor még a te bolondod voltam, senki se kapott a kardjához, ha dánul mondtam vicceket. No persze a svéd is szép, sőt, igazi kultúrnyelv, nem úgy, mint a dán. És az urak a hasukat fogva röhögnek mucsai kiejtésemen. Rengeteg aranyat kapok. Már vettem egy kis kertes házat Helsingőrtől nem messze. Kecském van és gazda asszonyom. Az enyémnél is csángóbb tájszólással. Ha kimegyek, mindig friss tejet fej, gyümölcsöt hoz, s vacsora után lefekszik velem. De te mégis hiányzol, Hamlet jó uram. Utcákat neveznek el rólad, de azt, hogy utca, svédül írják. Ez vicces is és szomorú is, de meg lehet szokni. A hivatalos krónikákban sovány, búskomor és filos véd vagy. Holott én emlékszem, kövér voltál, harsány, és kivörösödött arcodról, vívás közben csorgott a veréték. Várt is a mérgezett kendő anyád kezében. De te elhárítottad, és tovább küzdöttél, mint bocsáss meg a hasonlatért, a ízott patkány, ha sarokba szorítják. Más hívott a mérgezett kupából, más halt meg a mérgezett hegyű tőrtől,
Téged voltak éppen a guta ütött meg 5 perccel Fortinba szövetel előtt, vagy azt hiszem az undor és a kétségbeesés, hogy ezektől, és ráadásul dánok. Én tudom, hogy nem volt igazad. És hogy benned a svéd imperializmus szállás csinálóját látták meg, egyébként is túl sokat fecsegtél. Mindegy, én szerettelek. Bár oly rosszul epigonizáltál. A tőlem hallott vicceket sütötted el. A tőlem látott grimaszokat utánoztad, de milyen ügyetlenül és milyen erőltetetten, és érezhetően viszonyogva felvett szereptől, ahogy egy profi sohasem, mert tiszteli a mesterséget, mint én a királykodást. Bár a lelkem legmélyén kiröhögöm. De kár most még ebbe is belemenni. Elég, hogy a te koponyád van az én kezemben, és nem az enyém a tiédben. Elképzelem, milyen nagyképű bölcsességeket szavarnál a helyemben. Még én bocsáss meg ezt az álszerénységet, csak nézek üres szemgödreidbe. Számlálom csorba fogaid, tapintom orcsonkodat, és a sárga vázra próbálom képzeletben visszarakni a húst, a bőrt, a haj és szőrszálakat. És a ma vizenyős szürke, alkoholtól párás, mégis értelemtől csillogó szemeket, amik benéztem egykor. Igen. Akkor is, amikor tudtam már, fényüket kioltják hamarosan. S kialszik velük Dánia fénye örökre. Bár még ez se biztos. Az vagyok, ki nincsen is talán. Egy álom, mint egy asszony oldalán elnyúltam egyszer, és azóta várom, hogy a való helyére lépjen álmom. Én az lennék, ki nincs, de léte több, mint bárki a létezők között, mert vanni könnyű, lenni nehezebb léleknek földi árnyképek felett, hol angyalok kötöznék át sebben. A kék csempéjű égi kórterem vasrácsos ágyán volna jó örökre elszenderedni, és aludni csak, gyógyulni fény infúzióba kötve, míg mint a var pereg le napra nap, és aludni csak, gyógyulni fény infúzióba kötve, még mint a gar pereg le napra nap, és aludni csak. Ofélia. Mindig fehér ruhában jártál, bár oly áttetszőben, hogy átsötétlett rajta hungai és ágyék szőrzeted. És gyakorta megnyalt ajkaid úgy csillogtak, akár a kívánás nedvében ázó függőlegesek. Bocsáss meg, hogy önkéntes halálod után így szemérem sértő kifejezésekkel emlékezem meg rólad, de hát ez az igazság. Mindenki észrevette, tán csak Hamlet nem, aki fatökű volt. Vagy a fatökűséget is tettette. Mit tudom én, Bordéba járt-e, s hogy melyikbe? Engem nem vitt magával. Én utánad lopóztam, amikor te utána lopóztál. És kilested groteszk taglejtéseit, kihallgattad a dünnyögését, és nem is sejtetted, de tudja, figyeled, szorgosan jelented atyádnak, bátyádnak, szándékod szerint szerető aggodalomból, felség és istensértő szavait.
Néked ez a játszma túl bonyolult volt. Nem fogtad fel, hogy csupán szócsöve voltál. Minden intrikáját te közvetítetted, aki csak a depresszióját akartad orvosolni, hívén, hogy minden férfi őrületjege elolvad végül a megfelelő leányhüvelyben. Óha, engem kívántál volna magadba fogadni. Micsoda kardja lennék most az Úrnak. De hát ebben is más volt a sorsom. Így lehettem tárgyilagos szemtanúja, és egyetlen túlélője a tragédiának, melyben te végig öntudatlanul szereptévesztve húrtál a halálba. Inkább simogatnád a púpomat esténként, a kötésed félretéve, és bámulnánk a kandalló tüzében Hamlet kibomlott ingét, elmerengve, néha szeretkezés helyett is. Mint házszelet a vadszőlő, befutés összetart az emlékezetem. Vagyok, mert voltam, s ennyi épp elég, akkor nyitom, ha becsukom szemem. Ha kifelé bezárul minden út, itt legbelül lesz tágasabb a tér. Puszták hegyek, melyekre úgy borul a menny, mint kozmikus lapulevél. Felkél a nap, s lenyugszik. Városok sötét utcáin árnyak kóborolnak, mind ismerős. És náluk, aki él, nem élőbb, és nem holtabbak a holtak. Ki megszól? Egykor már örök megszólítás és ifjúság marad, míg össze nem roppannak falaim, vadszőlő terhű életem alatt. Ül Hamlet atyának királyi székén az ifjú Fortinbras, svéd dán király, de egyenlővel csak félseggel. Gótikus hazája fiaként, még idegenné ki a mi reneszánsz pompánk. Húszféleképpen értelmezhető szavaink, ahogy a nyaklevágást elkerüljük, egy-egy hízelgő, de gúnynak is ható, ám minden esetre zavarba ejtő fordulattal. Ó, ezek a fordulatok. Tőlem tanulja most Fortinbras az udvari beszédet. Tőlem? Aki egyszerre pótolom és parodizálom a többé-kevésbé már kiirtott tőzsgyökeres arisztokráciát. Igen, nékik a tővel és a gyökérrel még sok bajuk lesz. Bár oly tanulékonyak s hatékonyabbak is előbb kapnak a karthoz, de már sejemkesztyűben, mint a dámok. Fortinbras engem őszintén szeret, mivel hogy egykor Hamlet bizalmasa voltam. Hamlet. Igen. No persze, Hamlet az más volt, mint ezek a svéd bugrisok. Az összes segnyalót kirúgná, ha a barátja lehetne. De hát hogy is, hiszen nem él már. S ha élne is, legfeljebb minden ötödik szavát fogná fel, szfingja sincs Arisztotelészről és Plátonról, akikről mellesleg nekem sincs. De hát tódítok és lódítok, hogy a kedvébe járjak. Időnként oly fenkölt vagyok, mint egy professzor. Ilyenkor arra figyelmeztetem, hogy ne turkálja az orrát, és ne köpködjön a szőnyegekre. Ott van a köpőcsésze, amit Cellini mester szentelt víztartónak csinált, megfelel hát erre a célra is. És hogy tartja azt a jogar? Hamlet még a farkát is előkelőbben fogta a piszoárban, mivel hogy nem a fal mellé járt, mint a svédek. Hát, így oktatgatom Fortinbras naponta. Persze viccesen, hogy meg ne bántsam. S
ha mégis nagyon elszemtelenedem, jöjj Rosenstern és Gildenkranz, a két hűs svéd udvaronc, és letiltanak egy hétre. Betartva társukkal vélem, hetek, hónapok, megyünk a rendszerén csak körbe, körbe, fénytől vakon, tapogatózva még, cellák sötétlő ízéből kitörve, e napi séta ennyi év elég, út ez az udvar, azt hiszed, kimerhet belőle, egy mennyei vödör, ám angyal őrei csak kinevetnek, tudják, nincs fent, se lent, csupán a kő, sem a pokol tüze, se mennyek fénye, csak ez van, ez a zárt udvar, melyet még Isten mért ki körzője hegyével, s ő szabta meg a büntetésedet, hetek közt, hónapok között, időt fegyházában sínylődő földi rab, kerénsz tovább te is, akár csak ő, és várod a szabadulásodat. Helsingőrben hideg van. Reggel óta járom az utcákat. Zsebembe sült krumpli, egy két decis rum, mégis átjár a szél. És már alig tudom megállni, hogy ne dánul káromkodjak. Minden szembejövőben svédet sejtítve netán magára veszi, mivel nem érti. De hát nem hordhatok magamnál nyelvkönyvet minden szitokhoz. Ezt Fortinbras is megérthetné. Neki az utóbbi időben humortalan lett. Alig hívott magához. És akkor is kérdezget csak. Hagyjuk a vicceket, Jorik. Igaz-e, hogy leártész a húgát is? Ezért akarták Hamlet nyakába varni. Meg hogy Horáció a Wittenbergiek beépített embere volt. És hogy Polonius a fia révén tartott fenn gyanús kapcsolatot a franciákkal. Maradhattak-e ügynökök a városban? Szaglászki, Jorikom, benned megbíznak, hiszen bolond vagy. Így hát a kocsmákat járom, és dánul rendelek. De ettől még jobban megijednek és eltávolodnak tőlem az emberek, mert csak svéd lehet az, aki magabiztosan, s ráadásul akcentus nélkül beszéli a régi államnyelvet. Az ilyen a képzőben tanulta. Hamlet kumám, 10 évvel éltelek túl, de beleimben a halál lakik már. Hol itt, hol ott bukkan föl, bujócskázik még vele. Vesém, herém is működik, csak nagy ritkán tiltakozik a májam. Igaz, gyakorta véreset szarok. De ez nem tartozik rád. Nem is tudom, miért hoztam most elő. Ne itt, hogy azért, hogy sajnáltassam magam, spionná züllesztett bolondot, művészt! Mert az voltam, ugye? Az voltam Hamlet valaha, abban az édes rothadásban, abban a befüllett zsíros nászszakban, mely Claudius palotájának minden zugát belepte, és egyszerre elringatott és felháborított. Micsoda bombomok, micsoda szonettek, micsoda remek színházi premierek születtek.
Most meg trombita nyálízi a költészet is, amely a felszabadítók dicséretét zengi. Egyre több új fordulattal. Hogy lassan már azt se tudom, kinek az anyanyelvén. Rám kattan, mint fénylő bilincs a reggel horizontja. Világ tricsén felébredek sátán és Isten fogja. Eső kopog az ablakon, minthogyha fakupában kockát rázna unatkozó börtönőröm a sátán. A szél Isten szakálla leng, ördögmancs átcibálja, s jönnek az Úr angyalai a felhők bambanyája. Nézek a szelte röppenő siheder ördögökre, elgörbült vérrosdás karon platán levél pörög le. Len förtelen fennen közöny, sörét ver ablakomba, vadnyúl irhámon hajba kap sátán angyalhorda. Szabad álmomból ébredek sátán és Isten fogja, s rám kattan, mint hideg bilincs a reggel horizontja. Ánuszarcú időkben írom én, s eresztem szélnek ars poétikámat. Hamlet halott. A múzsa rusnya vén szipa, s reám fenekedik a bánat. A várfokán merengek állva, mint az alkonyatborának fokolója, keblem kiholt, csupán egy árva fing szárnyal belőlem. Kéményről a gólya. Azt mondják rólam, vulváris vagyok. Jorikkomám, a te pennád a pénisz. De ha muszáj, akárha kondomot, az öncenzurát húzom rája mégis. S lesz a lírám könnyű szírmú lonc, s illatozó, akár a kert izsópa. S szagolván azt a kényes udvaronc úgy érzi, lágy homokkal várja tópart, hol ő a kedvesével andalog. Fiú vagy lány, oly mindegy, én amondó vagyok, s a partner vékonyan visong. Mondj ő, mi fröccsent rám, tán csak nem kompót. Ánuszarcú időkben írom a szelekkel szálló ars poétikámat. Nem rothad a lauruszom, csak a húsom. Belém csavarodott a bánat. S bár nem Damoklész kardja leng fejem fölött, csak rozsdás svéd halef, nem tagadom meg égi lényegem. És nem keverem össze szarral a vért. Nem kértelek. És nem kérnélek ma sem. Oly félszeg voltam véled, Istenem. Csak vártam, még aktáit tologattad, hogy föltekints és észre végy. De nem. A hold kráterek pecsét nyomával már úgy teli lett, rá se férne több. És te stemplisztél tovább, én meg feszengtem hajbókoló klienseit között. Nem hittem volna, hogy külön beadványt nyújtok be végül. Mégis arra kérlek, bocsáss meg, hogy oly sokat szerettem, és erényemnél többet nyomott a vétek. Egy-két paragrafust megszegtem a tízből, az alpontokról nem is beszélve. És tudom, nem te, én magam sodortam magam halálos bűnbes veszélybe. Nem kérek tőled szívesen, hiszen tudod, hogy nem szeretlek, Istenem. Hagy élni. Akkor tán meg is szeretlek. És hagyj engem élni akkor is, ha nem.
Egek bürokratája. Egy pecséttel, aláírással megmentenél. Átkoztalak. De most megáldanálok. Mint ahogy áld vagy átkoz, mint ki él. Úgy nézek mindenre, akárha most először látnám. Holott tudom, tan utolszor láthatom. Témfergek sötét folyosókon, végigbaktatok az avés ótrágyaszagú hátsó udvaron, a strázsák a lobárnyelükkel fenéken billentenek, nem tiltakozom, és nem mondok viccet se, hogy ezt a megaláztatást ellensúlyozzam, és nem érdekel se a szolgák jó indulata, se uraik kegye. Megállok a szemétdom mellett, és nézem, hogy rohangál a kakas tyúkjai között. Hogy próbálja egyre kielégíteni Késóvár háremét, a sok telezabált tollas hurit, bár fogytál már férfi kedve. Akárcsak én nekem. El is röstellem magam, és odább állok, míg lassan leszáll az alkonyat. Kisonfordálok Helsingör utcáira a palotából, és nem bánom, hogy tarka rongyaimon jót nevet az utcakölykök serege, és utálom szegődve, megdobál sárral és csirkebéllel, s faggat, mi véget hátamon az a szarputtony, azaz a púpom. Én meg örömmel hallgatom a keresetlen dán beszédet a sok-sok svéd finomkodás után. És ha volna egy almám, a bicskámmal szétvágnám és szétosztanám a gyerekek között. Bár üresek már a zsebeim, pár garas pálinkára való csörög bennük csupán. Nem kedvelnek az új urak. Fortinbras is halott. Pár éve az udvarban új francia módi járja. Mégpedig parfüm és csipke metriszek képével díszített bilik. S rég nem emlékeznek Hamletre és Oféliára. Nyugdíjamat folyósítják. Tán elfelejtették törölni a kancelláriában. Oly nagy itt a bürokrácia, hogy elevickélgetek benne én is, aki annyi rendszerváltást túléltem már. Minden esetre grácia, hogy élek még, akármilyen síralmasan is tengetem végnapjaim. Bár egykor a dán irodalmi nyelvet az én anekdótáim teremtették meg. De tudom már, hogy hála és pénz helyett szegény boloncsak nyelhet. Ülök a söntésben, de már csak magam elé dünnyögök. Kihez is szólhatnék? Körülöttem adásvételről beszélnek. Magyarázzák az adóileg svéd terminológiáját. Tenyésznek magabiztosan, akár a hullában a férgek. Ez már nem a te világod, Jorik, mondom magamban. Kivallagok a tengerpartra, letelepszem a fövényen, és Hamlet bombóit mormolgatom, míg leszáll az éj. Az ég falához egy spionfüle félhold tapad fehére. Nagyon közel lélek tatából, már félig benne élek én. Mint felbontott palack nyakából, csurog az édes végi fény. Napjaim csorba poharába, s iszom, amíg tart, úgy iszem. Mint utolsó pancsó borát a betyár, a csendőrtől iszom, lesi az órát, ásítozzon.
mikor vezethet engemet az udvar négy szög borzalomba, ahol akasztófán mered. Nagyon közel lélek tatából, és végleges ítéletem. Csurog-csurog az ég nyakából, megromlott fényű életem. A csillagok. Igen, a csillagok az angyalok rangjelzései. Ott vannak, ahová felvarta őket a mennyei káplár hierarchia. De én, uram Bakát, én hol vagyok? És hogy közlegényként is ragyoghatok, te tetted én? Vagy én tettem magammal? Jó, jó, tudom, soha se voltam angyal. Mégis üres fakózöld vállapom. Szebb, mint amit te hordasz válladon? Végül mégis hogy képzelted az egész világot, hol egészebb lett a rész, mint kozmoszból várt a díszruhád, a rend? Mit rég kihisztál? Csillagpatentek ezre pattog rajta szét örökkön. Rangjelzés vagy patent, e kép zavar, ha engem nem, téged sem zavar. Köröm piszoknyi földünk, és a piszokban, mely fölött körmöd lerágott holdja fénylik, vetünk és aratunk is rögtön, hogy meg ne lásd, hasznunk lehet belőle, mert mint mi rád, úgy köpnél rá a földre. Meg is tetted már vízözön alapban, és mi úszhattunk a mocskos barna habban, bárkánkra oly septében felpakolva, hogy egy helyre került az ebs a bolha. Mégis mindig volt egy Ararát, és nem csókolgattuk zsarnokunk farát. Szőlőt ültettünk inkább, hegytövén belészegettünk, és asszonyunk ölén alusszuk át azóta éjszakáig. Mit bánva Ábelt, és mit bánva Káint? Az ősökért ne hidd, hogy az felel, ki nyíltan él, s nem felhőrejti el, mint téged, szennyes üzelmeid, hogy te vagy Isten egyedül. Ne hidd. Itt Isten az, kinek bár púpa hátán, koalíciós partnere a sátán. Hol jobbra jön, hol meg balra fent. Így működik az égi parlament. Voltam, s vagyok, s ha már nem leszek. Hibád lennék, s nem érdemed. Bohóc nadrágodon a luk, hol épp résre talált, s most szállong a sötét. S itt csak tovább, hogy a fekete luk a seglikad, hová minden bejut, s ki nem. Holott a funkciója nem ez volt a kép. De tiltja illemem az olvasók előtt kiteregetnem, hisz nem vagyok se csillagás, se Isten. Isten hát véled, Istenem. Igen. Helsingőr úgy leveg a semmiben, mint Noé kasztrált hintagja éppen. Nem elbűvölő a bibliai képen? De hát mit ér a vén kasztrációja? Lányát, fiát meghozta már a gólya, elfetrenkedt holtáig részegen. Véget nem ér, mit a sárga jól kimért az úr. S akárcsak idelen, kétharmaddal dönt a történelem fent. Vagy talán elég az egyszerű többség, hogy ezt a kis világot romba döntsék? Ki tudja, hogy amott kiben mi munkál. Ki mirtuszt nem kapott, kinek meg oltár elég díszes nem jutott, jaj, ki tudja. Csak én vagyok, kinek elég a púpja. S ha már minden varjú azt károgja, voltál, azt felelem nyugodtan, félig holtan. Igazatok van, udvaroncok, voltam, de nem ti, én támadok fel újra. A
nyírkos égen fellegek, penészes süppet szalmazsákok, dér hull belőlük fénytörek, besivár, uram, a lakásod. Itt varjakkal gombolt fehér köd ingben vár reád a rét, dombtérdel nyújt feléd esengve imára kulcsolt jegenyét. Hiába kérlelünk, uram, világod íj hamar meguntad, ajtódra látom most akasztod a biztosító lánc te jutat. Csillagok, csillagok, mennyország kőkerítésén üvegcserepek, elvérzik rajtatok a zsoltár, Isten elébe nem mehet. Bordáimat kilajtorjának hittem mennyekbe, most magamba visszahullva nézem, hogy könyököl ki Isten a holdra, mint homályló kocsma pultra. Tenger és ép ablaktáblái között vergődő légy volt énekem. Végtelenből csak a határtalanba szavaim nem szabadulhatnak sosem. Megvallattak, hogy vérzett már a seggem, és lecsúgtak, és egyetlen vigaszom lehet, bennem az erkölcsi törvény, és fölöttem, ha láthatnám, a csillagos egek. A szíjam elvették, cipőfűzőm is. Most mit pengessek, mint méla húrt? Igaz, alig maradt hozzá erőm itt. Az élet vélem újra jól kikúrt, pedig kukáztam. Csak dalolva közben, talán mivel Hamletről szólt az ének. Vár régen ott mereng már bronzba öntve a díszein Helsingör főterének. Valahogy mégse szeretik a svédek. Más-e világ? Nem oly heroikus. És azt is írják, legjobb ügynökének tartotta őt soká Claudius. Most futkosok leföl, mint a fény tükrök között, mik egymást tükrözik. És messze nézek cellám szögletén, és tudom, balond ki mindig ütközik mindenkivel, mint én elpimaszodva. És akinek az új urak se jók, pedig meghívnak olykor a Hamlet napokra. És keddi, amíg emelték volna már. Jorik, Jorik, te nem tanulsz a jóból. És remegni látod mézben az epét. Panaszolod, túl sokáig éltél, olykor meg azt, hogy szellentésni volt a légy csupán. És jó volna Dániát bejárva legújabb viccet elmesélni még arról, mit mond a szűz Oféliának Hamlet midőn először lát bidét. Humor frissíteni a szép regét, de émeitőn becukrozott a nép. Tud dánul még, és inkább töri a svédet, és nem érdekli, csak a cigánykerék. Ám ahhoz én már öregecske lettem. Meg is beszéltem ezt a küblivel, hisz együtt bűzlünk, és tudom, nem a testem. Világ cellámban a lelkem rothad el. Itt minden egyhetes, a forradalmak és a szerelmek is. Eldobható papír zsebkendő ez az ország. Belépújják szerencsésebb hatalmak a finnyás Európa minden macskát, s lucsok az is, mi még eladható.
egy hétre szól minden, s garancia sincs. Hernyóta tiporja el, vagy hernyó rágja meg, s belépetézik, és bábjából a pillangó kikel, s kitárva tarka szárnyát szállnia, ideje is jut legalább egy hétig. Egy hét a hitre, ám hívőt kilátott, ágyon vagy verjen itt a sors keze. Mint valutázó szerbé vagy cigányé, valódiak közt pénzformára vágott újságpapírral van az is tele. Csak azt nem vágja át, ki jól figyel. Országnak ország még, hazának árnyék, itt rég nem halni, itt túlélni kell. Én itt vagyok, de hol vagy te, uram? S hol voltál, amikor kerestelek még? A borban, asszonyölben, álmok eszmék tömjén ködében is csak önmagam találtam. Nem voltál a bűnre mentség, s a büntetésem egyetlen szavam se szólított meg. Te se szólítottál, s azt se hiszem már az vagy, aki voltál. Künsz áll a köd, és megmozdulnak a kőszobrok. Most egy képzelt őszi kertben Európa vonaglik a bika hátán. Apollon nyila még tegezben, és mosolyogva gondol Marsyasra, lenyúzott bőre kélyes nyers szagára. Kélyek s kínok között vezet az ember, Isten vagy emberek jelölte útja. S csodálod-e, hogy mire befutja, halálvágyjal telik, s nem félelemmel. S akármit tesz, ölelve vár vagy ölve, visszazuhan a káosz anya ölbe. Kutattalak, de nem leltem rád, uram. Most megpróbálom mégis kitalálni, valaki vagy te, vagy csupán akármi. Sor végre rímnek jól jöhetsz ugyan, de jobban élsz a vírusban és a rákban, mint a te érted esdeklő imákban, s ha megtagadlak, azzal adnék létet neked. Hát nem tagadlak, s így végre véged, megszabadultam tőled. Mégis árvád vagyok, uram, aki várva, várva vár rád. Csak a szavak. Már nem maradt más, csak a szavak. Csak a szavak. A tó szavával úszom én, hol a hínár mondata tapad testemre, s a mélybe húzna, de ez is szó csak a mély. Nevezd meg, s a név a szó majd kiszabadulva partot ér. Csak a szavak. Már nem maradt más. Nem táplál a kenyér s a bor. Lélek vagyok, ki test koloncát hurcolva, folyton megbokol a semmi és a lét közötti küszöbben, bár ez a küszöb szó maga is csak, s riadtan tévegek a szavak között. Jó volna lenni még talán, de mit is tegyek, ha nem lehet? A szótáradba írj be, s néha a laphoz fel engem. És leszek. Jöjj be, hogy mi fogadott fivérek, most elvallattak egymást.
támogatva. Egyik Helsingőr esti kék ködébe, másik a pétervári alkonyatban. Mindegy, a varjú egy nyelven beszél, mindenhol, épp csak Dániába racsol. Oroszomba meg lágy ellekkel él, kál-kál, ha udvarolgat, s nem parancsol. De itt is, ott is szép, mikor tavasszal rosszul kirázottak, én csöppetelt az első jégcsap, s nyírkos lesz a hajnal, s foltként üt át Szentpétervár felett, ahol a nép most kolbászért áll a sorban. S még szebb az est Helsingőrbe, mikor illatozom, kinyit a Laci konyha. Bár jól tudom, hogy hasztalan Kotor Jori, zsebébe hat csupán a krajcár, s hétbe kerül a sült. De tán jutott is volna néki, ha Horáciusznál le nem ragadt, ismerné Móricot. Jó volt-e élni, mond Jori, Szcsepán te, vagy legalábbis elviselhető. Vigasztaljon, ha nem fogad be a Panteon, titeket befogadott a nő. Búcsúzom tőletek, barátaim, tikik elfecsegve minden titkomat, csak egyet, egyet nem mondhattatok ki, a legnagyobbat, a titoktalan. Nem leltem sírra, így hát visszajöttem. Van föld alattam, ám nincs ég fölöttem. S volna itt, mit kezdenék vele? Annak az égnek úgy sincs istene. Találkoztam, míg éltem angyalokkal. Nem egyel, azt sem mondhatnám, hogy sokkal. De szárnyuk már az úzmarás hideg, nem űznek el, de meg se védenek. Voltam, ki voltam, s vagyok, ki vagyok, de nem leszek. Csak ennyit tudhatok előre biztosan, semmi mást. Így ítél meg, s a bűnöm így bocsásd. Így ítél meg, s a bűnöm így bocsásd. Így ítélj meg, s a bűnöm így bocsájt.
Manuel.